Szóval szeretettel köszöntök mindenkit, én Ertl Zsolt vagyok a HoloX-nek a gyártásért felelős vezetője. Takže srdečne vás tiež zdravím, moje meno je Ertl Zsolt a som zodpovedný za vývoj nových projektov v rámci spoločnosti. Cégünk több mint 8 éve foglalkozik a digitális holográfiában kutatásfejlesztéssel és holografikus termékek gyártásával. Takže už 8 rokov sa zaoberáme výrobou holografických produktov a našou prácou je aj vývoj v tejto oblasti. Hogy milyen fejlesztéseket végeztünk és hol tartunk most ezen a területen, ezt majd az előadásomnak a vége felé fogok róla beszélni. Első körben szeretném úgy mindenkivel letisztázni pontosan, mit jelent a hologram. O tom bude vlastne moja prezentácia, takže si ozrejmime, čo sme za tých 8 rokov zvládli. Szóval a hologrammal kapcsolatban nagyon sok félreértés és rossz információ kering. Takže s hologramami v spojitosti je v obehu veľmi veľa nesprávnych informácií a dezinformácií. Ez köszönhető többek között a hollywoodi meg egyéb filmekben megjelent olyan fikciókkal, ami nem valóságos. A môžeme tomu ďakovať aj filmom, ktoré sa v Hollywoode natáčali a sú tam vlastne informácie, ktoré nemajú nič spoločné so skutočnosťou. Az, ami alap, hogy minden esetben kell egy felület, amiről visszaverődnek a fénysugarak ahhoz, hogy egyáltalán hologram megjelenhessen. To, čo je dôležité, že keď chceme, aby vôbec nejaký hologram vznikol, musíme mať povrch, od ktorého sa svetlo odrazí. Szóval a levegőben nem lehet kivetíteni hologramot. Takže do vzduchu sa hologram nedá premietnúť. A fizikai és matematikai ismeretek nélkül megpróbálom nagyon röviden elmagyarázni, hogy mi a hologram. Bez fyzikálnych a matematických vlastne vedomostí sa vám pokúsim vysvetliť, čo vlastne ten hologram znamená. Két fogalmat érdemes ismerni, az egyik a diffrakció, a másik az interferencia jelensége. Je dobré poznať dva pojmy, jedna je difrakcia a druhá je interferencia. Mind a két jelenség a fénynek a hullám természetéből fakad. Obidve tie javy vlastne pochádzajú z vlnových dĺžok svetla. Ezt a két jelenséget használjuk mi hologram készítésnél. A tieto dve veličiny my používame vlastne pri výrobe hologramov. Nagyon sok példa van ezekre a természetben, hogy az ember jobban megértse ezeket. A veľa príkladov máme priamo v prírode, aby sme pochopili, ako to funguje. De a képeken látszódik a víz területén lévő olaj, folt, szép színes, az diffrakció okozza. Napríklad olejová škvrna, ktorú vidíme tam, je na povrchu vody, to je tzv. Dysfrakcia. Vagy egy szappanbúvrék, amit a kisgyermekek használnak Alebo játékra. môže to byť mydlová bublina, ktoré deti majú ako bublifuk. És a természetben akár a naplementét nézzük, a szivárványt vagy a sarki fényt, az mind-mind ugyanennek a jelenségnek köszönhető. A tento jav je presne ten istý, keď v prírode pozeráme, ja neviem, na dúhu, západ slnka, vtedy sa dejú rôzne takéto javy. Például a pillangóknak vagy a madaraknak a tollazata szép színes, de valójában nem tartalmaz például egy kék pigmentet. Mégis kéknek látjuk. Napríklad vtáci majú tie svoje pierka krásne modré a farebné, ale keď sa pozrieme zbližšia a vedecky, neobsahuje to žiadne modré farbivo. Napriek tomu to vidíme v modré. Szóval ebből következően az, hogy a hologramot készítünk, ezeket a fizikai jelenségeket tudatosan használjuk. Takže keď hovoríme o týchto hologramoch, tak my v podstate tieto javy vedome využívame na to, aby vzniklo niečo, čo si želáme. És ennek a segítségével egy fényérzékeny anyaggal létrehozunk egy tökéletesen 3D-nek tűnő tárgyat. A pomocou toho, čo už dneska máme, dokážeme vytvoriť jeden perfektný 3D obraz vo vysokom rozlíšení. A videón látható alma az nem egy valódi alma. Jablko, ktoré tam vidíme, nie je originál jablkom. Ez egy leképezése gyakorlatilag egy igazi almának, mint hologram. To je v podstate len zobrazenie ozajstného jablka vo forme hologramu. Mert a hologram önmagában nem egy képet rögzítünk, hanem a tárgyról visszaverődő fénysugaraknak a szögeit. Pretože čo sa týka hologramu, tak my tam nemáme v podstate zaznamenaný samotný objekt, ale odraz svetelný, ktorý vzniká. Most, hogy már tudjuk, mi az a hologram, meg tudjuk nézni, hogy mikre lehet használni a gyakorlatban. Takže už keď tušíme, že čo ten hologram je, tak teda sa poďme pozrieť, na čo všetko sa dá použiť v praxi.
Mivel a látványon kívül nagyon sok egyéb hasznos tulajdonsága van a hologramnak, nagyon sok területen lehet használni. Nakoľko tie hologramy okrem toho, že sú pekné na pohľad, majú aj veľmi široké využitie a preto tých oblastí je veľmi veľa. Méréstechnikában lehet használni, V meracej technike môžeme použiť rezgésvizsgálatra, torzulások vizsgálatára, na rôzne kontroly vlastne zmeny tvarov alebo frekvencií, ultragyors fényképezésre, impulzuslézerek na segítségével, veľmi rýchle fotografovanie, rôzne impulzy sa tým merajú. robbanásokat vizsgálnak ezzel, vagy a kilőtt pisztolygolyót, ahogy belemegy az adott tárgyba, azt lehet nagyon pillanatokat lefényképezni, és lehet vizsgálni utána, milyen hatással van. Určite si spomínate, že videli ste, ako guľka preniká z pištole cez nejaký materiál. Toto sa robí vlastne tiež takouto technológiou. Dá sa to krásne spomaliť a merať. És ezek nagy részt hagyományos hologrammal készülnek, tehát nem digitális formában. A väčšina toho, čo som doteraz spomenul, sa vlastne pripravuje klasickým hologramom, nie týmto digitálnym. A legismertebb felhasználása, amivel szerintem mindenki találkozott, az a biztonságtechnikai elem. Ako najznámejšie použitie, s čím sa takmer každý stretol, je bezpečnostný prvok. Ezt hívják rainbow hologramnak. To sa volá rainbow hologram, vlastne taký dúhový. Ezeket találjuk meg a bankjegyeken, személyigazolványon, útlevelen. Máme to na bankovkách, máme to v cestovných dokladoch. Ezt kimondottan azért hozták létre, hogy igazolni lehessen vele az eredetiséget. A vznikli kvôli tomu tieto hologramy, aby sa nimi dala potvrdiť originalita. Ďakujem. Viszont ez egy annyira ismert technológia ma már, olyan sok helyen el lehet ezt érni, hogy elvesztette ezt a funkcióját valójában. Takže túto funkciu nakoniec táto technológia už stratila, pretože je natoľko rozšírená, natoľko známa, že už to nie je ani o bezpečnosti. Erre tud nyújtani megoldást a mi digitális hologramunk. A na toto vieme vlastne my ponúknuť teraz riešenie, pretože ten digitálny hologram je niečo úplne iné. Picit belemenve a részletekbe, digitális hologram. Trošku sa teda ponoríme do hĺbky toho digitálneho hologramu. A különbség a hagyományos és a digitális hologram között az, Rozdiel medzi týmito dvomi, teda digitálnym a tým klasickým hologramom je to, hagyományos hologramnál csak valódi tárgyakról lehet hologramot készíteni, s klasickými hologramami vieme vytvoriť obraz len existujúcich predmetov, digitális hologram esetén virtuális tárgyakról is ale lehet. digitálnym vieme vytvoriť obraz virtuálnych predmetov. Ez a technológia úgy működik, hogy létrehozunk apró mikrohologramokat. Takže tá technológia funguje tak, že my vytvoríme drobné mikrohologramy. Ezt hívják Hogelnek, Tie sa volajú Hogel, to je tá základná jednotka. holographic elementsnek a rövidítése gyakorlatilag. Je to skrátka vlastne holographic elements. Ezek a mikrohologramok, ezek nagyon-nagyon picikék, és nagyon sok mikrohologramból áll egy elkészült hologram. Takže tie mikrohologramy sú veľmi maličké a kým vznikne jeden veľký hologram, je tam toho strašná spústa. Digitálisan létrehozunk egy négyzetmátrixot, Digitálne vytvoríme vlastne štvorcový matrix és ez a mátrix, ez tartalmaz több ezer mikrohologramot, a ten matrix obsahuje niekoľko tisíc takýchto hologramov. és mindegyik mikrohologram más betekintési szögből égetődik be A každý tento fényérzékeny mikrohologram sa vlastne napaluje z iného uhla. Ezért látjuk a végén ezt háromdimenziósnak. A preto vidíme vlastne na konci ten výstup takto trojdimenzionálny, keď okolo toho chodíme, mení svoju polohu. És akkor megtörtént ezeknek a mikrohologramoknak az írása a fényérzékeny anyagba, Takže prišli sme k tomu, že zapísali sme tieto mikrohologramy do základného materiálu, ktorý je teda citlivý na svetlo. és egy vegyszermentes eljárással fixáljuk ezeket a hologramokat az anyagba. A dokážeme fixovať tieto materiály do toho základného materiálu bez použitia chemikálií. Ezen az ábrán látható a háromdimenziós fájloktól kezdve a kimeneti anyagig, hogy hogyan dolgozzuk fel ezeket az anyagokat. Toto je vlastne znázornený proces, ako sa udeje výroba takého obrázku, ako máme na stole, od počiatku až po výrobný stroj.
Három fő munkafolyamaton megyünk keresztül. Ideme cez 3 hlavné vlastne procesy, ktoré tu prebiehajú. Van egy bemeneti részünk, Máme vstup do toho, ami azt jelenti, hogy háromdimenziós adatállományokat vagyunk képesek feldolgozni. čo znamená, že sme schopní vlastne dáta, ktoré prichádzajú v 3 dimenziách, my ich vieme spracovať. Ez bármilyen formában lehetséges ma már. Dneska to môže byť v akejkoľvek forme. A lézerszkennertől kezdve az orvostechnikai képalkotó eszközeig, CT, MR, bármi olyan formátum, ami tartalmaz 3D-s adatot, képesek vagyunk feldolgozni. Takže sme schopní spracovať všetko, čo obsahuje 3D vlastne zobrazenie. Môže to byť z nemocníc naše CT, MR, ultrazvuk a tak ďalej. Hoztam egy mintát, majd meg lehet nézni, van egy ultrahangfelvételünk itt. Máme tu aj ultrazvukový vlastne záznam, ktorý už je vo forme hologramu. Csak érdekességképpen. Len tak, aby ste videli, že aj toto je možné. Ha megvan a 3D-s adatunk, azt át kell kódolnunk, át kell olyan formába alakítanunk, hogy feldolgozható legyen hologramként. Takže keď máme na vstupe tieto 3D materiály, my ich potrebujeme prekodovať, aby sme ich mohli použiť. Ez a feldolgozási rész vagy folyamatunk. To je potom tá časť toho spracovania. Itt csak saját fejlesztésű és saját kódolású szoftverekkel dolgozunk. A pracujeme tu len so softverom, ktorý sme si sami vyvinuli. Ten inde nemajú. Itt határozzuk meg a hologram méretét, Tu stanovíme vlastne rozmer toho hologramu. a hologramnak a síban való elhelyezkedését, Určíme, kde sa ten hologram vlastne v priestore má nachádzať. és itt definiáljuk a mikrohologramokat, a hógeleket. A tu vlastne definujeme tie mikrohologramy, tie hogely. Ha ezzel megvagyunk, készül egy olyan formátum, amit a saját eszközeink tudnak olvasni, Keď sme s týmto hotoví, tak tedy prichádza na rad vlastne taký formát, ktoré naše stroje vedia spracovať. és itt elkészül gyakorlatilag a mesterhologram. A tu sa vlastne pripraví tá finálna podoba hologramu. A mesterhologram egy olyan speciális hologram, Je to špeciálny hologram, amelyiket egy saját replikátor eszközzel képesek vagyunk nagy tömegben másolni. kde máme vlastný replikovací systém, ako dokážeme hromadne tieto hologramy vlastne produkovať. És ezekhez kapcsolódik, ugye az elején említettem, hogy nagyon sok kutatásfejlesztéssel foglalkoztunk az elmúlt években. A k tomuto sa potom nadväzuje. Na začiatku som hovoril, že my sme sa v uplynulých rokoch venovali vývoju tejto technológie veľmi intenzívne. Gyakorlatilag a teljes technológia, a teljes munkafolyamat mind saját egyedi működésű. Takže celá technológia, celý pracovný postup, ktorý tu musí byť dodržaný, je náš vlastný vývoj. Különböző területeken történtek nálunk fejlesztések az elmúlt években. Mindegyiknek az volt a célja, hogy minél magasabb minőséget érjünk el, és minél hatékonyabban. Takže ten vývoj vlastne išiel v niekoľkých prúdoch a išlo nám hlavne o to, aby sme dosiahli čo najkvalitnejší, najkrajší, najčistejší obraz. Ezek a különböző fejlesztések, ezek egymásra épülnek, nem lineálisan történtek a fejlesztések, hanem párhuzamosan Takže ten vývoj vlastne nadväzuje jeden na druhý a nie lineárne sa vyvíjali, ale vedľa seba vlastne viacero vecí naraz. Minőségi fejlesztéseinknek az egyik legnagyobb eredménye a hógál mérete, amit most A čo sa használunk. týka kvality toho, čo sme robili, tak je hlavne rozmer hogelu, čo momentálne znamená. Jó pár évvel ezelőtt nagyjából 1 mm-esek voltak ezek a hógelek, ma már 0,25 mm. Takže pred pár rokmi ten hogel mal rozmer 1 mm, teraz sme sa dostali na 0,25 desatín. Ez nagyságrendi minőségi javulást eredményezett. Toto je obrovský skok v tom, ako to zobrazovanie vlastne vyzerá v konečnom dôsledku. Annó a technológia indulásnál a térképészetben monokróm egyszínű hologramokat használtak még. A keď sa tá technológia vlastne spúšťala, tak v tom čase sa používalo napríklad v kartografii 3D, alebo teda hologramy iba zelenej farby, monochromatické. Jellemzően zöld vagy piros. Buď to bolo zelené, alebo červené. Most már ott tartunk, hogy nagyon-nagyon szép, brilliáns színeket tudunk létrehozni a hologramon. Dospeli sme tam, že dneska vieme vlastne na ten hologram dostať úžasné, briliantné, krásne čisté farby.
A másik nagy előrelépés a hologramnak a betekintési szögének a növekedése. Ďalší veľký krok je uhol, pod ktorým sa do toho hologramu vieme pozerať. Hej? Zorný uhol. Hatékonysági fejlesztéseink között az, amire nagyon büszkék vagyunk, az a gyors rendelidő, tehát szoftverfejlesztési területen értünk el nagyon nagy áttövéseket ezen a területen. Vývoj samozrejme postupoval aj v tom, že ako rýchlo dokážeme tieto hologramy produkovať, takže sme sa posunuli o veľký krok dopredu. A másik, ami nagyon fontos fejlesztés volt, hogy képesek vagyunk a hologramot egy előnézeti képen, egy előnézeti videón előre megmutatni, hogy hogyan fog kinézni. A veľmi veľký krok bolo to, že dneska ešte predtým, než vznikne finálny hologram, my dokážeme vlastne sa pozrieť na to, čo bude na konci výsledkom našej práce. Régebben ez úgy működött, hogy elkészítettünk egy mesterhologramot, és utána szembesültünk vele, hogy jól sikerült-e vagy sem. Ez azért egy nagyon-nagyon fontos lépés. Predtým to fungovalo tak, že pripravili sme nejaký ten master hologram, kde proste sme si povedali, no teraz je to dobré, tak sme to pripravili a až tam prišlo prekvapenie, či je to dobré alebo nie. Dneska to už vidíme dopredu. Aký bude výsledok? Ezzel párhuzamosan fejlesztettük a technológiánkat. Zároveň s týmto sme vlastne vyvíjali tú našu technológiu. Egyedi optikai rendszereket építettünk, ezeknek a fejlesztésével foglalkoztunk. Vytvorili sme vlastne optické systémy a zaoberali sme sa vlastne vývojom tejto optiky. És most ott tartunk, hogy olyan termékeket tudunk előállítani, ami a kereskedelmi piacon és biztonságtechnikában is abszolút csúcs kategóriát jelent. A dneska sme dospeli tam, že vieme vyprodukovať taký výsledok, ktorý patrí k absolútnej špičke, hlavne v ochrane vlastne a v bezpečnostných zložkách. Sokszor kérdezték tőlem, hogy hamisíthatatlan-e a mi termékünk. Veľakrát sa nás ľudia pýtajú, či sa toto dá nejakým spôsobom kopírovať. Hogy honnan tudjuk igazolni, hogy ez eredeti-e. Ako vieme dokázať, že toto je originál? És határozottan azt tudom mondani, hogy igen, hamisíthatatlan. A dovolím si tvrdiť takto pred všetkými, že áno, nedá sa to skopírovať. És azt tudom, hogy ez egy bátor kijelentés, mert ma már, vagy hát mindent lehet hamisítani, ezt tudjuk Kínába, meg akárhol le lehet másolni mindent. Viem, že je to veľmi, veľmi smelé tvrdenie, pretože vieme, že dneska sa dá všetko skopírovať a Číňania tí dokážu naozaj všetko. De mégis azt gondolom, hogy nagyon-nagyon kicsi az esélye arra, hogy szinte elhanyagolható, hogy ez másolható és hamisítható legyen. Napriek tomu si myslím, že tá možnosť, že by toto niekto dokázal, je tak mizivá, že vôbec sa tým nezaoberáme. Ennek az az oka, a dôvodom toho tvrdenia je to, hogy vannak olyan kulcselemek, amik biztosítják és garantálják azt, hogy ez a termék csak kizárólag nálunk állítható elő és másolható. Lebo sú tu také kľúčové prvky, ktoré zabezpečujú, že v podstate samotný produkt sa dá urobiť len u nás. Proste nie je možné, aby to niekto iný mal. Ez a 6 kulcselem, je tu 6 kľúčových prvkov. Bármelyike hiányzik a sorból, vagy nincs birtokába valaki, vagy nincs meg a tudás hozzá, akkor nem képes előállítani hologramot. A je to 6 takých prvkov, keby len čokoľvek jedno z nich chýbalo a nie je ten, kto by to chcel kopírovať, nemá k tomu prístup, tak jednoducho je to znemožnené. Saját technológiánk van, saját építésű gépeink. Máme vlastnú technológiu, máme stroje, ktoré sme si my sami vybudovali. Nem elérhető senki más számára ezek a berendezések. Toto nikto nedostane, proste toto je naše vlastníctvo. Speciális fényérzékeny anyagot használunk hologramkészítésre. Používame na výrobu hologramov špeciálny na svetlo citlivý materiál. Ez az alapanyag a piacon nem megvásárolható. Tento základný materiál bežne nie je predávaný na trhu. Egyedi védett receptúrával rendelkezik. A on vlastne disponuje vlastnou chránenou receptúrou. A másik ilyen elem ugye Hogelingnek a kódolása, a rendelési metódus. Ďalšia vlastne časť tohoto je spôsob, akým renderujeme vlastne tie naše mikrohologramy sa vlastne musia renderovať. Tak. Magának a mesterhologramnak a rögzítési technikája. Už fixácia toho samotného vlastne master hologramu je tiež niečo, čo musí vedieť.
Egy rendkívül bonyolult optikai rendszeren keresztül égetjük be a hologramokat. To napalovanie prebieha cez veľmi zložitý optický systém, hej, kde my to dostávame do toho základného Ez materiálu. szintén saját fejlesztésű. A je to takisto náš vlastný vývoj. Van egy úgynevezett channelezési technológiánk, Máme tu technológiu, ktorá sa volá channel, to je nejaké škálovanie vlastne. ez jól látszódik a videón amúgy, hogy különböző betekintési szögekből különböző képeket, különböző elemeket tudunk elhelyezni, akár a színeket tudjuk Je to vidieť változtatni. na tom videu, že my vieme umiestniť vlastne tie obrázky do rôznych hĺbok, hej. Egy ilyen elem elhelyezése, ez garantálja azt, hogy ezt a terméket azt mi készítettük. A keď takéto niečo vidíte, tak je to garantované, že sme to vyrobili my. Nikto iný tak toto nedokáže. És talán azt gondolom a legutolsó az, ami a legfontosabb és a legnagyobb biztonságot nyújtja, A myslím si, že to posledné je to, čo dáva najväčšiu bezpečnosť z toho, že sa to nedá skopírovať. hogy az a végtermék, amit előállítunk, ami ott van önöknél is, az nem másolható. Že ten konečný produkt, ktorý máte aj vy v forme tých kariet, proste toto sa nedá kopírovať. Még mi sem tudnánk róla másolni a saját gépünkkel. Ani my by sme nevedeli tú vašu kartu zreplikovať s vlastným strojom, ktorý máme. Mivel ennek egy picit más a struktúrája, mint a mesterhologramnak, ezért nem használható mesterhologramként. Tá karta že má trošku inú štruktúru ako ten master hologram, preto sa to nemôže použiť vlastne ako master hologram. Aby sme to mohli duplikovať. Szóval azt gondolom, ezeknek az összessége biztosítja azt, hogy tudjuk garantálni, hogy ez egy eredeti termék. A myslím si, že keď toto všetko zhrnieme, čo sme si povedali, dokáže maximálne zabezpečiť, že nie je človeka na Zemi, ktorý by to vedel skopírovať. Majd ezt a hologramot amúgy ezt meg lehet itt élőben nézni, ami a videón van. A tento hologram, čo teraz na tom videu, je tam na stole vyložený. Viete si ho pozrieť naživo. Szóval nagy vonalakban ennyit szerettem volna elmondani. Azt gondolom, hogy a biztonság technikában, a nyomtatott biztonság technikában szerintem új jövő fog érkezni általunk. Takže zhruba toľko som vám chcel porozprávať a myslím si, že v tlačenej bezpečnostnej technike nás čaká veľmi svetlá budúcnosť. Köszönöm szépen a figyelmet. A ďakujem vám všetkým za pozornosť. Ďakujem.